Adathalász SMS-ek és átverések felismeréséről fogok beszélni ebben a videóban, szlovákiai példákon keresztül. Köszöntök mindenkit nagy szeretettel! Valószínűleg sokan kaptak már gyanús SMS-eket, amiben valamiféle fizetési felszólítás van, vagy valami bankszámlánkat, átutalásunkat blokkolták, amik ránk ijesztenek. Ezek az esetek 99%-ában átverések, és most ebben a videóban megnézzük, hogy milyen jelei vannak, amikből már első ránézésre meg tudjuk mondani, hogy nagy eséllyel minket itt éppen átvertek, és ezt szlovákiai példákon keresztül fogjuk nézni. Itt éppen a Tátra Bank nevében érkezett egy SMS, amiben arról értesítenek minket, hogy sajnálatos módon a kártyánkat kénytelenek voltak blokkolni valamiféle visszaélés miatt. Egy nagyon-nagyon furcsa link van a végén, aminek nincs köze az eredeti Tátra Bankhoz, tehát ez nagyon-nagyon fontos. Ami itt rögtön gyanúst jel az, hogy ránk ijeszt, érzelmeket kelt, amikor ilyet látunk, azonnal gyanakodjunk, hogy itt valami átverésről van szó. Helyesíráshibák, elírások, itt az ön szót azt itt kisbetűvel írták, tehát ezek általában ugye idegen nyelvű, nemzetközi átverésekből vannak ide-oda fordítgatva, és akkor ezek a hibák benne maradnak. Tehát ékezetek nélkül íródott az egész, ami szintén gyanús lehet, a helyesíráshibák, elírások, ékezethibák, gyanús link a végén, ránk ijeszt, mind-mind arra utal, hogy itt bizony minket átvertek, itt senki semmilyen adatot meg ne adjon. Következő ugyanígy a Tátra Bank nevében, itt a Visa kártyát fagyasztották be, és ide kell kattintani erre a linkre, több információért, egy ellenkező esetben a kártyánk le lesz zárva. Eléggé furcsa szóhasználat van ebben az egész SMS-ben, tehát ez már rögtön gyanús lehet. A link, amit küldenek, az is nagyon gyanús, hogy .com-ra végződik, tehát nem SK-ra végződik, semmi köze nincsen a Tátra Bank honlapjához, illetve ránk ijeszt. Gyanús, illetve érdekes jel lehet még, hogyha valakinek például nem Visa típusú bankkártyája van, hanem mondjuk másféle, és akkor is megkapja ezt a linket. Tehát nagyon fontos, hogy nem szabad ilyenkor megijedni, amikor ezeket a ránk ijesztő SMS-eket kapjuk. Józanészt, hidegfej, gondolkodás megőrizve kell ezeket a jeleket megnézni, hogy na, nem átverésről van-e esetleg szó. Itt az egyik SMS elvileg az úgynevezett Prima Banktól származik. Itt ugye a Prima BK megnevezés is elég furcsa, tehát ez a rövidítés is. Az SMS szövege, hogy ugye valamilyen új európai törvényekre hivatkozik, ez is egyébként átverésre utaló jel, valamilyen törvényre, kormányzati forrásra hivatkozik, tehát hivatalosnak próbálja magát feltüntetni, de egyébként semmi konkrétum nincsen. Tehát nem konkrét törvényre, paragrafusra hivatkozik, bár ezt is meg tudják tenni az átverések készítői, tehát láttam már ilyen konkrét törvényre, paragrafusra hivatkozó átverést is. Tehát, és itt ugye kérjük önt, és ugyancsak kisbetűvel van írva, tehát helyesíráshiba megint megjelenik, tehát ebben is megjelenik, hogy erősítsük meg, igazoljuk a számla adatainkat, és hát egy ugye gyanús linken kell ezt megtenni. Mind a kettő ugyanebbe a kategóriába tartozik, tehát ránk ijeszt, váratlan helyzet történik, helyesíráshibák, elírások, gyanús link van benne, azonnal gyanakodjunk, hogy itt bizony átveréssel van dolgunk. Itt az info SMS a küldő, ami egy meghatározhatatlan feladó mindig gyanús. Itt a Prima Bank nevében írnak, biztonsági okokból korlátoznak minket, az ön szó az ugye ismét kisbetűvel van írva, tehát megint megvan benne ez a visszatérő helyesírás hiba. Természetesen ugye meg kell az adatainkat erősíteni ezen a gyanús linken keresztül. Minden jel arra utal, hogy megint átverésről van szó. Itt is bankszámladatokat kérnek be. A küldő, egyszerűen info, ez megint gyanús, túlságosan általános, tehát ezzel megint nem tudunk mit kezdeni. Bankszámlánkat zárolták, arra figyelmeztet, tehát ránk ijeszt megint, és itt ugye azonnal be kell jelentkezni ezen a linken, .net végződése van, tehát nem is .sk, ez már önmagában gyanús, a többi részéről nem is beszélve, tehát ezekre nem szabad rákattintani, bár az igaz, hogy a számlánkat megszüntetik, hogy rákattintunk, csak nem abban az értelemben, hanem a pénzt szüntetik meg, ami rajta van.
Itt ugye már a feladó telefonszáma is rögtön gyanús ennél az SMS-nél, tehát ez nem egy szlovákiai szám. Amikor ilyen gyanús, ismeretlen számról érkezik bármi üzenet, akkor azt javaslom, hogy azonnal hagyjuk figyelmen kívül. Itt a szlovák posta nevében történik a visszaélés, itt is rossz helyesírással készült az SMS, tehát itt a nagybetűk szabályai nem stimmelnek, ugye a postát azt kisbetűvel kellene írni, és hát ugye nem tudják kézbesíteni a csomagot, ez visszatérő jele az átterős eseményeknek, az ön küldeményét blokkolták, a csomagját nem tudjuk kézbesíteni, ezért adategyeztetésre van szükség, gyorsan, természetesen gyanús linken kell adatokat egyeztetni, tehát ezekre megint rá ne kattintsunk, bár itt hogy az SK végződés megjelenik, de nagyon furcsa ez a per SK / SK, megint per, tehát ennek semmi köze nincsen a szlovák postához, mint amire hivatkozott, tehát betűről mindig meg kell nézni a linket, de csak megnézni, nem pedig rákattintani. Szintén a posta nevében kaptuk ezt a gyanús, már ránézésre gyanús üzenetet, tehát itt is ugye kötőjel van a posta SK, tehát ilyen se szokott lenni, az ön szó szintén kisbetűvel van írva, tehát ezek a visszatérő hibák, ezeket mindig látjuk. Itt arra hivatkoznak, hogy valamiféle szállítási költségek nem lettek valójában kifizetve. Szintén gyanús az, hogy egyébként nem is rendeltünk semmilyen postai szolgáltatást, és nem is várunk semmi csomagot, akkor ugye miért kapjuk ezeket az üzeneteket, tehát ezek is lebuktató jelek lehetnek. A szlovák posta nem ilyen címről küld egyébként üzenetet, itt a link sem SK végződéssel van, hanem .com végződéssel, tehát ez is mind arra utal, hogy átverésről van szó, és ékezett használati hibák szintén megjelennek benne. Messengeren keresztül is kaphatunk üzeneteket, az internetes adok-veszek oldalak nagyon elterjedt terepévé váltak az utóbbi időben az internetes csalásoknak. Itt különféle trükkök vannak, például mondjuk ugye először érdeklődik a csaló arról, hogy megvan-e még az áru, amit eladásra kínáltunk, utána az egyik SMS-ben paketa fuvaron keresztül, futásszolgálaton keresztüli kiszállítást és előrefizetést ígér a csaló, ehhez ugye bankszámla adatokat fog kérni, látszólag ugye ahhoz, hogy fizetni tudjon, egyébként pedig azért, hogy a pénzünket ellopja. A másik messenger üzenet pedig a TNT Expressen keresztüli elszállítást ígér, szintén gyanús pénzügyi ügyletekkel, tehát ilyenkor mindig legyünk nagyon-nagyon óvatosak, amikor ilyen külön megerősítő e-maileket küldenek, arra kell valamit visszaigazolni, adatokat meg kell adni, soha semmiért meg ne adjunk, mert itt átverésről van szó. Összefoglalóan mik a gyanús jelek itt? Tehát a küldő számán rögtön, tehát hogyha nem szlovákiai, nemzetközi átverésről van szó, akkor rögtön gyanakodjunk. A küldött link és annak végződése azonnal gyanús, semmi köze nincsen ahhoz a céghez, mint aminek a nevében küldték ki, tehát például mondjuk a szlovák postához semmi köze nincsen, ugye nem is pont SK-ra végződik, hanem .com-ra végződik. Helyesírási hibák, ékezett hibák, rossz megfogalmazás mind-mind gyanús jel lehet, mert nemzetközi átverésekről van szó, és rossz fordítóprogrammal fordítgatják mindenféle nyelvre. Amikor érzelmeket kelt, valami ránk ijeszt, vagy valami túlságosan jó dolog megszerzésének a vágyát kelti föl, azonnal gyanakodjunk, tehát érjük tetten magunkban az érzelemkeltést. A kritikus gondolkodást akarják kikapcsolni az érzelmek felkeltésével, mert olyankor azt fogjuk csinálni, amit ők mondanak. Egyszer csak a semmiből érkezik, nem vártuk, nem rendeltünk semmit, nem fogadunk semmit, nem adtunk föl semmit, nincs is olyan előfizetésünk, nincs is olyan bankkártyánk, amikre esetleg hivatkoznak, olyankor rögtön gyanakodjunk, hogy itt átverésről van szó. Nincs is annál a banknál fiókunk, mondjuk a Tátra banknál, mint amitől érkezik az SMS. Tehát ilyenkor azonnal gyanakodnunk kell, és amikor hirtelen kell adatokat egyeztetni egyszer csak a semmiből, megerősíteni, akkor szintén legyünk nagyon-nagyon óvatosak, és amikor valami határidőt szab, sürget, akkor annak se dőljünk be, mert ez megint arról szól, hogy érzelmeket kell, gyorsan cselekedjünk, ne gondolkodjunk, kritikai érzékeinket kikapcsolják. Ezek voltak tehát a legfontosabb jelek. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, remélem, hogy sikerül azért ezektől az átverésektől most megkímélni sok embert.